Horváth István, Tornyot raktam. Künn a jégfogú télsárkány havat prüszkölt, zuzmarát szórt. Bömbölve járt a bükkerdőn, a házak közt vadul táncolt. Benn durusolt a kemence, halk beszéd közt orsó pergett. Apó a pucikpadon ült, száraz török búzát fejtett. Mintha most is látnám széles vállát, kurta nyakát, nagy bozontos szemöldökét, éles szemét, kemény arcát. Lelke, miként az őserdő, melyben nem járt ember lába, csodálatos ősvilág volt, babonák, mesék világa. A mező volt iskolája, a természet a mestere, könyve a nagy csillagos ég, aranyos betűkkel tele. Ott ültem a lábainál, mesét mondott, azt hallgattam. Egyet csuszát felém dobott, amiből én tornyot raktam. Nőtt a torony a csuszákból, keresztbe tett boronásan, és ahogy nőtt, büszkeségem kezdett nem férni a házban. Már a ház volt a toronyban, és nem a torony a házban. Apó figyelt. Munkám közben nézte, hogy rakom a tornyot, majd egy csuszát hozzám dobott, és a tornyom összeomlott. Csuszatornyom omladékán rettenetes dühös lettem, meg akartam ölni apót, de csak lassan sírni kezdtem. Büszkeségem ott hevert a csuszák alatt összetörve. Megdermedtem, vártam, hogy most bár a világ összedőlne. Nagyapám az ölébe vett, megcsókolta homlokamat. Hadd el, ne sírj, kisunokám, ne bánd a csuszatornyodat. Telhetetlen vágyaidból építeszte még nagyobbat is, és a sors egy legyintéssel így ledönti azokat is. Mint apói, építéssel terik el az egész élet. De hogy a tornyot betetőzd, azt te soha el nem éred. Nem, mert bár az égig érjen, vágyaink még feljebb hágnak, s tetőtlen tornyokról hullunk ölébe az zord halálnak. Látod, a csuszák megvannak, újra lehet megint rakni. Amit nem kezdhetsz el újra, csak azt szabad megsiratni. A tűzön egy nyers faág sírt, az eszterhán jégcsap lógott. Apó mesélt, én hallgattam, s újra felraktam a tornyot.